Targoncásnak hívják a háta mögött, mióta néhány éve pirosba öltözött. Mikor bekapcsolta a botlábát, Bognár Gyuri fejet csóvált, de már azóta ő is Kulibali rappot jár. A BL-ben is letette névjegyét, Bazal Zsugát tett Varga Józsi elé. A tízit ő mindig berúgja, még akkor is, mikor kihagyja. A Levadi a Tallinn neki nem probléma. Ő a gól király, ő a gól király, ő a gól király, ő a gól király. Ha feltűnik a híroldalok között, a mémek összegyűlnek a háta mögött. Ha feltűnik a híroldalak között, a mémek összegyűlnek a háta mögött. Ő a gól király. A labda régen sokszor útban volt, de az NB1-ben nem maradhatott ról. A kapuig most már besétál, helyzetet ő el nem baltáz, a licingit viszont hol repetálhat. A szerződése az idén véget ért, a klubok lesben állnak a kegyeiért. Róla bárki megmondja, 7 számjegyű a fizója, a Peugeot gyárban már alig ha dolgozna. Király, király, a gól király, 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 a gól király, gól király. Úgy szeretnék én lenni a gól.